Ilyet még nem csináltam, ilyen tematika alapján legalábbis biztos, hogy nem volt még videó, hogy kettő szinte ugyanolyan szószt összehasonlítok, itt a szemetek láttára, csak hát ugye más termelőtől van mind a kettő. És megnézzük, hogy melyik a jobb, szerintem. Legyen ilyen, hogy melyik a jobb, döntök itt majd előttetek, nem egy ilyen himi-humi átlagos chili test videó kell, hogy legyen ez, mint a többi csatornán, hogy mindig csak a szépet mondjuk. Itt valószínűleg szépeket fogok mondani, de eldöntöm, hogy nekem melyik ízlik jobban végezetül. És hogyha esetleg érdekes számotokra ez a koncepció, akkor írjátok meg kommentben, hogy legyen-e több ilyen videó, hogy van egy márka, meg még egy márka, annak van, mit tudom én, huba-buba ízű szósza, és akkor mindkettőt össze kóstolom, és megnézzük akkor, hogy mi a jobb, mi a különbség, miért érdekes, és nem utolsó sorban mit tudunk tanulni a szószaikból. Na, hát ez a kettő versenyző lesz, amivel megnyitom ezt a történetet. Hát, nagyon nem akarom húzni az időt azzal, hogy bármit mondjak egyikről is, már mint a márkáról, mert ezt úgyis megtaláljátok az interneten, meg hát amit ők ki tudnak hozni magukból, azt lássátok meg. Tehát ugye Jancsili például a videói által sokkal ismertebb, ellenben a Chili projekt pedig a szósz minőségeivel mondjuk azt, hogy ismertebb, kezd lenni már. Tehát a minőség az ugye jó borhoz nem kell cégér, de hát azért a mai világban kell, sőt, ugye láthatjuk például Jancsili esetében, hogy pár politikai bohóckodós videó igazából sokszor még a minőséget is tudja überelni, tehát ez a csőlátású hülyeség, ami most van az emberek agyában, ezt én nagyon sajnálom, mert kihat az életükre is, például olyan szinten, hogy már chili szószt is az alapján vásárolnak, hogy mit szól a politikához, meg hogy fejti meg a nagy magyar életet. Na, de nem akarom ezzel szétoffolni ezt a videót. Tehát a lényeg, hogy van itt ez a vargányás szósz, ami a Chili projekté, az üveg senkit se tévesszem meg, ez 200 millis azért, mert az én kedvemért csinált ilyet, meg aztán kapott még egy-kettő csókos ilyen üveget, de alapvetően én kértem, hogy legyen, mert ebből szerintem nem árt sose, hogyha sok van az embernél otthon. És akkor nézzük meg, hogy mi van benne. Chili paprika, vargánya, fehérhagyma, fokhagyma, paradicsom, só, olívaolaj, fűszerecet, fűszerek, kálium, szorbát. Hát az állaga, ez már így üvegen keresztül is látszik, hogy ez valami zseniális, de volt már külön erről videó szerintem, úgyhogy annyira nem akarom kibontani, tehát tényleg csak ilyen címszavakban, mert inkább az összehasonlítás lényege lesz az izgalmas, vagy hát az összehasonlítás része lesz az izgalmas. Szerintem a vargánya szépen jön az illatában, de én úgy gondolom, hogy egy vargányás szósznak sem az a lényege feltétlenül, hogy full vargánya íze legyen, mert van ilyen szósz, mondom több is, ami gombás, de az, amikor full gomba íze van, annak nem sok értelmét látom, mert ez egy ilyen megcsípőzött gomba püré tulajdonképpen, amihez nem kell túl sok ész, és itt azért egy ilyen komplexebb illatvilág jön már. Megoszlanak a vélemények arról, hogy ez a szósz a jelenlegi állapotában, tehát az előző év végi gyártásból származó szószról beszélünk most, hogy megfelelően csípe, vagy kevésbé csíp, vagy jobban csíp, ez mind szubjektív mindenkinek. Ezen felül kerekedve, viszont meg kell jegyeznem, hogy az ízekhez képest sokkal jobban csíp szerintem, mint ahogy kellene. Nem harmonizál a csípőssége a többi összetevővel, aztán pedig az is kijön, hogy valahogy
minden kicsit középen van, megvan a harmónia, de ez így le van húzva. Ezt nem is tudom, hogy szimuláljam, hogy mondjuk egy zeneszámot hallgatsz, és tökre tetszik a zene, de lehalkítod úgy, hogy utána már nem hallod úgy a zenét. Na most ezt itt az ízekkel kell pontosan ugyanígy elképzelni, hogy nem érzed az ízeket, amiket egyébként tudod, hogy jók, mert valahol érzed, de nem úgy adják ki, plusz a háttérzaj, ami most itt a csípőség, még inkább elnyomja, hogy felismerd az ízeket kellőképpen jól. Úgyhogy ezzel nem tudom, hogy lehetne segíteni, lehet, hogy a savakat kellene kicsit visszavenni, mert az is, mint hogyha kicsit elpróbálná libbenteni itt az ízek élvezetét, vagy élményét, vagy érzékelését. Most nem tudom, hogy az eredeti teszt videóban mit mondtam, most mondom, egy kicsit más megközelítésből próbálom bemutatni, hogy egyenlően induljon el a két versenyző, tehát ez egy kicsit kritikusabb hangvételű videó, azt akarom ezzel mondani. Kíváncsi vagyok, hogy Jan Chili mit mutat majd. Ennek a dizájnja egyébként itt most külön kiemelni, mert jobban tetszik, mint a többi Jan Chili design sok esetben, bár ebbe is ott a koponya. Tehát az összetevők: hagyma, vargányagomba, zeller, cukkini, mustár, chili, vegán majonéz. Ez nagyon fontos, hogy vegán majonéz, hogy még több vásárlót be tudjon vonzani, mert hát aki nem vegán, az szarik rá, de neki jó ez is, ha meg vegán vagy, akkor meg tudod enni ezt is, tehát igen, tehát ugye ezt lefordítanám, ez azt jelenti, hogy nem ő csinálja majonézt, hanem ez egy bolti majonéz. Kókusztej, citromsav, kálium, szorbát, kókusztej is egy ilyen parasztvakításnak látom így első körben, ami nagyon-nagyon különleges élményt ad biztos. Hát ennek sokkal gombásabb pillanat. Hát megmondom őszintén, ennek sokkal gombább illatú íze van, mint vargánya gombás kizárólag, és szerintem ezt a majonéz okozza egyébként, hogy kicsit így eltorzít egy kicsit gombásabb irányba, de összességében olyan gombának az illatát kell elképzelni, a haverom mesélte, mint ami a borítón van. Nem kifejezetten mondanám, hogy ez az a klasszikus vargány, vagy hogy mondjam, a projekt, a Chili projekt, ez sokkal klasszikusabb vargányás illat, mint ez. Ebben is ott van a vargánya, de valahogy nekem ez picit olyan lágyabb. Ez nem rossz vagy jó, ez más eddig, ezt én így hívnám. Na nézzük. Hát az állaga ez sokkal rosszabb, mint a projekté, ez kicsit ilyen gyerekeknek való baby papi állaga van. Körülbelül a színe is ugyanúgy néz ki, mint hogy visszaböfögi a gyerek. Ilyen anyateljes kombóval. Hát igen, az állag már elárulta, és az összetevők felolvasása is tulajdonképpen az ízeket, és tényleg azok jönnek is, tehát az Zeller nem tudom minek bele hozza azt a semmire kellő ízét, a cukkini szintén nem ad hozzá semmit, csak még jobban tágítja ezt, hogy a nyelveden ne legyen íz. A mustár még talán picit segít a dolgokon. A majonéz teljesen nem tudom milyen majonézt használ, de hogy ez nem pálya, és ez a kókusztej pedig tényleg csak ilyen paraszt vakítás, mert hát most sajnálom Viktor, szeretlek meg mindent, de ez a szósz, ez nem. Ezt én inkább hagyagolnám.
ugyanakkor van benne egy ilyen édes érzés is, ami tökre nem passzol oda, meg mondom, a színek, meg az állagok, meg ez a tehát nincs íze ennek a szósznak. Megkóstolom még egyszer. Na jó, egy pozitívumot azért ki tudok ragadni, az pedig a csípősség érzet. Az szerintem ez a jó erősség egy ilyen jellegű szószhoz, vagy hát az én ízlésem szerint biztosan, de hogy összességében is szerintem ez a maximális erő, ami jól áll ennek a gombás világnak. Szóval ez így mindenképpen jobb. Illetve az így utólag az ízében jön vissza a gomba, de az is hát nem úgy, mint a Chili projektnél. Úgyhogy egyértelmű az én döntésem, hogy számomra Chili projekt vargányás szósza sokkal jobb lesz, mert ezzel az erővel hiába van megmagyarázva, itt ugye többen már beszélgettünk erről, hogy neki pont jó, meg neki még kevés is. Hidd el, Balázs, hogy ez lejjebb kell vinni az erejét, még akkor is tudom, hogy csak látott egy picit csilit, de az is sokat volt akkor ott. Na, úgyhogy a tyúk vagy a tojás, hát ez a tyúk is, meg a tojás is jelenleg itt a vargányás világokban. Nem tudom, hogy csináltam egy videót róla, van egy másik kis termelő is, akinek már vettem is vargányás szószát, de ha nem csináltam videót, akkor az azt jelenti, hogy az szar volt, és nem volt arra jó, hogy bemutassam, illetve ha megcsináltam, akkor elfelejtettem, hogy milyen volt, tehát akkor az továbbra is nem izgalmas. Viszont ez az, mindenkinek ajánlom. Tavaly, vagy nem tudom mikor kaptam utoljára, akkor jobb volt azért, mert az nem csípett ennyire, de az ízek meg alakulnak jobban. Mindenféleképpen a színe, az állaga, nem akarom szétdicsérni, de hát, Viktor, lassan kevés lesz ez a politika téma, valamit virítani is kell, hogyha ilyenek az új csilisek, mert mivel, hogyha ő is elkezd videózni, és még be is jön. És lépésről lépésre fogja építeni majd a karrierjét. Na, ennyi. Puszi, szeretek mindenkit, iratkozzatok fel ide, Discord csoportba lépjetek be, és mondjátok meg, hogy nektek melyik tetszik a kettő közül, de ide is leírhatjátok, illetve csináltok saját chili szószokat.